Egy koncert erejéig három zenekar egyesült Makón, ugyanis városunk elismert zenekara, a Makói Magánzeneiskola Fúvós Együttesek közös koncertet adott a Szegedi Tudományegyetem szimfonikus zenekarával, valamint fúvós zenekarával. A koronában így 90 zenész muzsikált egyszerre. Nem ez volt az első alkalom az egyesülésre, hiszen a három együttes komoly szakmai kapcsolatot ápol. A Szegedi Tudományegyetemmel nagyon jó a kapcsolatunk, szakmai kapcsolatban állunk, főleg a fúvós oktatás területén, és több olyan projektünk szokott lenni, amikor a Szegedi Egyetem koncertfúvószenekara és a Makói Magánzeneiskola koncertfúvószenekara egyesített zenekarként játszik. És most elkészült néhány olyan darab, ami hát nagyon szépek, és már egy ideje tanultuk, és úgy gondoltam, hogy itt Makón bemutatjuk a makói közönségnek. A sorok között nem egy olyan zenészült, aki Makóról indult és jelenleg Szegeden tanul, így egyszerre tagja a Makói Magánzeneiskola, valamint az STZIMK fúvószenekarának. A szegedi karmester szerint a makói diákok sokat tanulhatnak az egyetemista zenészektől, miközben élményekkel is gazdagodnak. Ez egy közösség, mind a kettő külön-külön közösség. Hát, hogy a közösségek találkoznak, és azok jó barátok, jó iskolatársak, stb. És van egy közös koncert, az mindig egy emelkedett élmény szokott lenni a gyerekeknél. A Makói Magánzeneiskola növendékei nem csak itthon csillogtatják meg tehetségüket, a külföldieknek is van szerencséjük hallgatni a tehetséges zenekart. Minden évben elutaznak, ez idén sem lesz másként. Most Prágába készülünk, ott lesz egy világkongresszus, ahova meghívtak bennünket, és oda megyünk majd. Az utánpótlás kis zenekarunkkal Csíkszentsimonra megyünk Erdélyben, ahol nemzetközi fúvószenekari verseny lesz, és oda megyünk versenyezni. Úgyhogy vannak programjaink, nagyon boldogok vagyunk, mindig vannak meghívások, mindig van mire készülni, és ez lelkesíti a zenekar tagjait és a közönséget is. A másfél órás koncerten részleteket szólaltattak meg Bizé Kármennyéből, felcsendült Strauss-tól a Festmarsch, és először játszották el a Tóth Péter dékán által komponált ünnepi nyitányt is.